Na szívem, most már, hogy meglett a pénz, megcsináltatjuk a nyári kertet és a konyhabútort, meg amit beszéltünk? Ja, nyári kert, az meg Ugye te is így konyhabútor. gondolod, hogy erre költsük el a pénzt, ugye? Biztos, hogy nem. Hát haver, az asszony akart valami nyári kertet, ilyen kerti bútorokkal, meg ilyesmiket, de most őszintén, én férfi vagyok. Most nézd meg, egy ilyen Sherry Tiggo 9-es nem sokkal fontosabb? És még roncsprogram is volt rá. Nézd meg ezt a családi SUV-ot. Tágas beltérrel, és ami a legfontosabb, egy ilyen kocsival a család is többet tud jönni-menni. A kerti bútorral meg mit csinálunk? Otthon ülünk rajta, azt tesszük a pudingba. Ez 428 lóerő. 428! És annyi vezetési extrát még nem láttál életedben összesen, amennyi ebben az egy autóban benne van. Esküszöm neked, és nézd, milyen anyagokból van készítve. Varrott bőrülés, de tényleg hátul is tágas. Városban akár full elektromosan is lehet járni vele, szóval szerintem sokkal jobb döntés, mint egy kerti bútor, vagy egy nyári konyha, vagy bármi más. Na de megyek! De várj csak! Most te is ki tudod próbálni a Sherry modelleket itt az Auto Torinónál. Elviheted egy tesztvezetésre, nem úgy, mint egy nyári kert. Gyere el az Auto Torino szalonhoz Székelyudvarhelyen a Nicolae Bolcsescu 4/A szám alá, és próbáld ki te is a Sherry modelleket.